20-án folytatódott a fideszes luxizás. Megrendezték Európa legdrágább tűzi játékát. Lehet, hogy csak bizonyítani akarták, hogy mi vagyunk Európa legnagyobbjai. Lehet, hogy Schmidt Mária elmondja majd, hogy Németország még mindig csak a tábortűznél tart. Egy biztos, a költségvetésből nem jön ki, mert hatalmas mínuszban vagyunk mi. Nagy Márton majd ezt is megoldja, magyar embernek ne legyen ezzel gondja. Lázár hiába figyelmeztetett mindenkit a luxizásra. Lehet, hogy most ő is ment a Karmelita teraszára. Vitályos Eszter pedig csipog és picsogtál, hogy most az önkormányzatok után neki is sertepelni kell a saját házatáján. Ezt a napot pihenésre szántam, de felébredtem, mert puffogtatást hallottam. Félkomában hirtelen nem tudtam, hogy az oroszok támadtak-e meg minket is, vagy mi van. A sok háborús plakát azért oda teszi magát ilyenkor. Sok gyereknél is biztos ez lehetett bepisiléskor. Majd ment a szülő visszafektetni, aki addig a kutyát próbálta féken tartani. Reméljük nem szökik meg addig blöki.